egy szerelmi jelenet. Vajon hol lehet? Hello, Ken? Igen, mi a baj, baby? Átjönnél? Mikor? Hiányzik. Most azonnal. Mindjárt rosszul vagyok nélküled. Elkérek, baby, mindjárt. Oké. Ja. Majd lesz egy kis meglepít. Elci, nézd már Fánkok. Remélem, Ken szereti a fánkot. Bübék annyit dolgoztak vele. Ó, Szia! Ken. Dun, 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 dun. Ken, tessék. Ó, Barbie, honnan tudod, hogy szeretem a fánkot? Hát innen. Ez miért volt? Ki volt az a másik lány ott melletted az utcán tegnap előtt, ha? Tesóm! Ja, bocsi. Jelszem a fánkot. Vége. Hé, ne illeszkelődjetek a szerelmi történetünkben. Bocsi, viszlát!